Kérem, tartsanak velem egy időutazáson. Igaz, csak néhány évtizedet tekerünk vissza az időkerekén. És nem DeLoreannel megyünk, csak nagy Polszkival. A cél a 70-es évek. Ebben segítségünkre lesz a Retro Design Center. Kalózunk pedig István Kokároly Sándorné Bea, aki a kelet-európai történelem egy szeletét konzerválta el Szentendre egy kedves zugában. Láthatunk sok oldtimer alapotú autót, de beszippanthatjuk az akkori lakások illatát, hangulatát is. Induljunk! Köszöntök mindenkit Szentendrén a Retro Design Centerben, ahol a 70-es évek világát igyekszünk felidézni. A kiállítás belső terében berendeztünk egy keravilt, ahol régi televíziókat, rádiókat, orsós és kazettás magnókat állítottunk ki, háztartási eszközöket, ugye kor első számítógépét, amit otthoni használatra gyártottak, a Commodore 64-et. A játékos részben külön raktuk a lányos játékokat, illetve a fiús játékokat. A lányos játékokat azért kapták a kislányok, hogy amikor majd nagyok lesznek, akkor a háztartási teendőket el tudják látni gond nélkül. Láthatunk itt kis varrógépet, konyhafalat, fürdőszobai eszközöket, orvosos táskát, babákat. A fiús játékok részlegében találunk kis harapófogót, kalapácsot, fűrészeket, különböző háztartásban használatos eszközöket, hogy apuka, hogyha egy képet kell feltenni, mondjuk, akkor meg tudja barkácsolni. Berendeztünk egy lakás, szobakonyha spejzelt, a nappalit két részre osztottuk, a hagyományos részben variabútort helyeztünk el, a tipikus Sky forgófotelokkal, az asztalon a régi tárcsás telefonnal, a régi pénzekkel, cigarettákkal. A lakás modern részében a korra oly jellemző gigantposzter díszíti a falat. A konyhában pedig láthatunk a falakon rengeteg népi tányért, hiszen abban az időben minden konyhát ez díszített. Azok a fiatalok, akik az ipar centralizációja miatt ipari övezetekbe költöztek, lakótelepi lakásokba kerültek, azok a vidékből vittek magukkal valamit, és ezek a népi tányérok voltak, amik díszítették a lakásaik falát. Életképünk az autóversenyzős életkép, ami igazából azért érdekes, mert tisztelgünk egy kicsit Ferjenc Attila emlékének is, hiszen hogyha megnézzük, akkor a matricák, az Ikaruszos és a Rotmansos matrica az oldalán, az ő versenyszervizautójára enged egy kicsit következtetni. Aztán mellette láthatunk egy kis Polszkit, ez egy másik életkép, ami lengyel piacos életképnek rendeztük be, ugyanis a lengyelek elindultak egy ilyen kicsi autóval, jól megpakolva Lengyelországból, az ottani termékekkel, szőrökkel, bőrárukkal, illetve kozmetikai cikkekkel, és végig üzletelték Európát. Aztán itt Magyarországon megvásárolták azokat a termékeket, amiket vittek tovább Romániába, a televíziókat, például a műszaki cikkeket, és így aztán a végén egy nagy zsákpénzzel tudtak hazatérni Lengyelországba. A sok nosztalgikus élmény átélése mellett láthattunk Zaporozsecet, ami a maga idejében igen rossz szívű autó volt, gyengesége és megbízhatatlansága miatt, de a múzeumban mint tárgy nagyon jól mutat.
1005-ös Ladát, ami viszont elég jó kocsi volt, és már kifejezetten megszépült. 412-es Moszkvicsot, aminek 1005-ös motorja szerette falni a kilométereket és a benzint is. A gyönyörű állapotú 100-as Skoda GLS a 4 kerek lámpájával igen kellemes látvány. Kíváncsi lennék, mit érez egy lengyel, egy cseh vagy egy volt NDK-s turista múzeumban.